Well, this is the second part of our blog series, video blog series and podcast series. And as a matter of fact, just one day after the 66th anniversary of the 1956 revolution, we couldn't have found a better place, a more symbolic place than where we are today, and that is the House of Terror Museum with the distinguished chief of the house, Mária Schmidt. We are going to have a very interesting conversation about what is happening with Hungary, how the museum itself, how philosophy, political thinking have substantiated for the past 12 years, but if you like, for the past 30 years, what is happening with Hungary today. Remember, we have always maintained that we always mean what we say, and we always say what we mean, and that is, you can and you could and you should expect the bold truth about Hungary in the series. My first question is going to go to Mária in English, but then we are going to switch in the answers and in the questions to Hungarian, and you're going to enjoy the podcast with English subtitles. So it's been 23 years ago when the government decided that a new museum commemorating, or rather readjusting the picture about communism, the role of communism in Hungarian history was made back in 2000. It took almost 2 years. The new facility, the new museum has come to life, but we can certainly state that this was one of the most successful and most substantive steps on behalf of the Hungarian government actually to establish a museum like that, because if it's about narratives, if it's about the history of the country, we are both historians, we all know that there's still a lot to do to readjust it to the real settings, and that is to talk about an objective and unbiased way about what happened, especially in the 20th century in Hungary. How do you see the past 12, 13 years of the museum, its concept, how it came through, and what has you and the museum itself achieved? A legfontosabb dolog, ami történt 90-ben, a kommunista rendszer bukása után, hogy megkezdtük a történelem és a múltnak az újbóli feldolgozását, hiszen 45 éven keresztül csak egyfajta történelem szemlélet volt nálunk engedélyezve, és ez a kommunista pártnak a szemléletét, az értelmezését tükrözte, és úgy gondoltuk, hogy a legfőbb ideje, hogy most már birtokunkba vegyük a saját nemzeti történelmünket, a saját nemzeti múltunkat. És ennek a múzeumnak a létrejötte egy nagyon fontos lépés volt ebben, hiszen alig 10 évvel a diktatúra bukása után mi egy olyan múzeumot nyitottunk meg, amely egymás mellé tette a náci diktatúrát és a kommunista diktatúrát, a két baloldali diktatúrát, amely megkínozta a magyar embereket, amely mérhetetlen szenvedést zúdított rájuk. És miután ezt a két diktatúrát egymás mellé állítottuk, és együtt kezeltük ebben az épületben, ami természetes is volt, hiszen ez volt a magyar náciknak, a nyilaskereszteseknek is a központja, meg a kommunista politikai rendőrségnek is a központja. Tehát ők maguk is vállalták a terrorrendszerek kontinuitását, és ebben az épületben mind a kettőnek egy szimbolikus helyszíne volt, ezért is választottuk ezt az épületet arra, hogy elmeséljük ezt a történetet, elmeséljük azt, hogy a magyarok milyen szenvedéseken mentek keresztül az idegen elnyomás idején, az idegen megszállás idején, elmeséljük azt, hogy 1956-ban a magyar nemzet fellázadt a kommunizmus ellen, és fellázadt a szovjet megszállás ellen, és egy hősies szabadságharcot folytatott, amíg lehetett, és hogy azóta ez a forradalom és szabadságharc, amelyet véresen levertek 1956. november 4-én, és nagyon súlyos megtorlást szenvedett el Magyarország,
ez azért erőt adott nekünk a kommunizmus további időszakában, és mind a mai napig büszkeséggel tölti el minden magyar embernek a szívét, hiszen nagy dolog volt az, amit a nagyapáink, dédapáink véghez vittek. Aki ismeri Schmidt Máriát, tudhatja, hogy a lágy énnyét villantotta most meg, hiszen, és egy kicsit hadd emlékeztessem a nézőket, hallgatókat arra, hogy amikor 2002-2001-ben a múzeum ötlete és koncepciója napvilágot látott, akkor sokan provokációnak tekintették. Ugye mindketten történészek vagyunk, ahogy erre utaltam, és pontosan tudjuk, hogy vannak olyan történelmi pillanatok, sőt nem csak pillanatok, hanem ez esetben inkább hosszú távra szóló tervek, amelyekben, hogyha eredményt akarunk elérni, akkor provokálni kell. Hiszen majdnem 2 emberöltőnyi kommunista propaganda, történelemtanítás, az ezáltal a fejekbe férkőzött és megrögzült torz valóság, az úgy volt képes eltorzítani a magyar történelemről alkott felfogásunkat, gondoljunk itt csak az osztályharc elméletekre, amelyek egyébként a magyar történelem eredetére, a középkorra, vagy a koraújkorra nézve is alapvető torzulásokat eredményeztek, amelyen körülmények között a 20. századról, a 20. század közepének, második felének történelméről, és aztán a 90 utáni rendszerváltoztatás utáni politikáról beszélni, őszintén, szabadon, abban a formában, amelyből eredményeket is lehet elérni. Hát maradjunk abban, hogy talán aki átélte az 1990-es éveket, tudja, hogy szinte lehetetlenné akarták tenni, és szinte lehetetlen is volt. Ha lehet ilyet mondani, az elmúlt 22 év a Terrorháza Múzeum esetében, és a 12 év, amelyet mögöttünk hagytunk, az hordozza magában sokak szemében, de talán a mi magunk felfogásában is ezt a kicsit provokatív közelítést. Joggal, okkal tesszük ezt, sikeresen tesszük ezt, meglátásod szerint, és mennyi ideig kell még ezt folytatnunk, hogy eredményeket érjünk? Azért tűnt ez, vagy tekintették provokációnak mindazt, amit mondtunk, mert ugyan 90-ben megdőlt a kommunista rendszer, de a marxizmus megmaradt, részben nyugaton vezérideológiává vált, még az Egyesült Államokban is, részben pedig azért, mert ugyan a gazdasági rendszer átalakulása megtörtént, a politikai intézményeket átszabtuk a demokráciának megfelelően, de a kultúra, az oktatás, a tudomány, az értelmezési monopólium továbbra is megmaradt azoknak a kezében, akiknek a kezében volt. És ez az a fajta értelmiség volt, az a fajta elit volt, amely az újságokat írta, a tévékben dolgozott, az egyetemeken tanított, és ők továbbra is ragaszkodtak ahhoz a történelem szemlélethez, amiben fölnőttek, amelynek a karrierjüket köszönhették, és amely az egész társaságban egy általánosan elfogadott dolog volt. És amikor mi ezzel szemben fogalmaztuk meg a saját véleményünket, fogalmaztunk meg egy alternatív magyarázatot, vagy egy másfajta történelem szemléletet próbáltunk érvényre juttatni, akkor ezt mindenki személyére nézve egy támadásként érte meg. Hát nehogy már valaki más is legyen, aki a történelemről valami érvényeset mond. És jellemző volt, hogy amikor a múzeumot megnyitottuk, akkor azt kérték, hogy mi nincs valaki, aki megmondja, hogy ez nem a megfelelő történelmi szemlélet, mintha még mindig lenne a pártközpontban egy illetékes elvtárs, akinek az a dolga, hogy eldöntse, hogy hogy kell magyarázni valamit, és hogy nem szabad. És ők nincsenek hozzászokva a szabadsághoz, nem voltak hozzászokva a vélemények ütköztetéséhez, és nem voltak hozzászokva ahhoz, hogy vitákban és érvelésben kell érvényt szerezni annak a szemléletnek, amit ők képviselnek. És ezért hát gyakorlatilag mára azt tudom mondani, hogy az összes ilyen értelmezési csatát megnyertük, és például 56-tal kapcsolatban, de a második világháborúval kapcsolatban, és kezdünk visszafelé is menni, és a legfontosabbat a rendszerváltoztatásról magáról, hogy mi ment végbe 30 évvel ezelőtt velünk, ezt is megnyertük. Ezt rosszul viselik. Valószínűleg azért is rosszul viselik, mert
Különösen egyébként igaz volt ez talán a magyar politikai és intellektuális elitre, talán fogalmazzunk így. Ugye volt egy sajátos folyamatosság, nagyjából a 70-es évektől kezdődően, különösen a 90-es évekig érő formátumban, amikor is ez az apologetikus szemlélet, amellyel a múlthoz fordultak, azaz megértették a kommunistákat, és nem csak megértették, hanem együtt is működtek velük végeredményét illetően. Az segített egy sor olyan felfogást tovább örökíteni, amivel most Nyugat-Európában gyakorlatilag a mainstreamben ütközünk. A kommunistáknak, a kommunizmusnak, a két világháborút követő kommunista eszme szárba szökkenésének a megítélése, sosem gondoltuk volna, hogy nem a volt Szovjetunió országaiból, hanem Nyugat-Európából fog megértő formában újra megjelenni, sőt, ami azt illeti a valóságot, a gyakorlatot illetően pedig szinte megvalósulni, a szemünk előtt bontakozik ki. Ennek a vadhajtásai most már a woke culture-ben még túl is csapnak azokon a medreken, vagy azon a medren, amelyben elindultak. Képesek leszünk ennek ellenállni, és én ezt magamban úgy fogalmaztam meg ezt a kérdést, hogy az a szerep, amit a múzeum, az elvégzett történeti munka és, ahogy tetszik, filozófiai munka eredményezett, azaz a magyar nemzeti identitás megerősítése. Ez egy könyvedben fogalmazol úgy, hogy országból nemzet, hogyan leszünk országból nemzetté, hogyan lettünk újra országból nemzetté, képes lehet-e ez ellenállni mindannak, ami nyugatról ömlik ránk, ha most az általános filozófiai és történeti módszertani kérdéseket nézzük, és a válaszottól függően majd néhány konkrét kérdésről is beszélhetünk, hiszen 12 éve, amióta a polgári kormány újra felhatalmazást kapott, ahogy szokták mondani, hogy csüdigálunk abban a harcban, amely részben a nemzeti identitás nem csak megerősítését, hanem létezésének az igazolását, és egyúttal az abból fakadó teendők, életfelfogás és országépítő feladat felfogásnak a kivitelezését illeti. Hát tegnap volt az 56-os forradalom és szabadságharc 66. évfordulója, és miről szólt a 56? Miért mentek ki a magyar emberek az utcára? Nem azért, hogy az életkörülményeik jobbak legyenek, nem tüntettek azért, hogy a normákat vigyék le, és hogy jobb legyen a kenyérellátás. Nem, ez volt az egyetlen olyan ellenállás, ami a kommunizmust magát utasította el. Mi szabadságot akartunk, nemzeti önrendelkezést akartunk, és demokráciát. És ennek az egyik legfontosabb oka az volt, hogy a nemzeti megmaradásunk volt veszélybe. Tehát én bizakodó vagyok a jövőre nézve is. Tehát az, hogy nyugaton Marxnak, Németországban meg Leninnek szobrot állítanak, ez a magyar embereket ellenérzéssel, sőt viszonygással tölti el. Mit akarnak velünk már megint megcsináltatni a nyugatiak? Azt, amin mi már keresztül mentünk 45 évig, csak azért, mert ők tőlünk soha nem hajlandóak tanulni? Mert 90 óta nem kérdezte meg tőlünk egyikük se, hogy milyen is volt a kommunizmus alatt tölteni 4,5 évtizedet. Nem akarnak tanulni tőlünk, ragaszkodnak az illúzióikhoz. Ragaszkodnak ahhoz, hogy a marxizmus és a marxist tanítások és a szocializmus, vagy nem is tudom, hogy hívják ma már, hogy ez majd valami igazságosabb és jobb jövőt fog eredményezni. Tulajdonképpen egy nagy csalódás az, amin én személy szerint is keresztül megyek, és amin azt hiszem nagyon sokan még a magyarok közül. Az egyik az, hogy nem gondoltuk, hogy 90-ben nem csak a Szovjetunió, mi azt hittük, hogy a Szovjetunióval együtt a marxizmus is meghalt. És nem gondoltuk, hogy a marxizmus már régen uralkodó szerepre tett szert nyugaton, és hogy most onnan fogják ránk kényszeríteni azok, akik egyébként 45 évig egyáltalán nem törődtek velünk, és egyáltalán semmiféle módon nem akarták maguk is megtapasztalni ezt, hiszen a hidegháború miről szólt? Arról szólt, hogy nekik ne kelljen a szovjet birodalom fennhatósága alá kerülni, és ne kelljen kommunistává válni. Mert azért Magyarországon azt azért tudni kell, hogy amikor
szabad választásokon a magyarok dönthettek, akkor 45-ben 83% szavazott ellenük. Ahogy aztán az első szabad választáson 90-ben is 10%-ot kaptak. Az internacionalizmusnak most már évszázados hagyománya van azért Európában. Ugye jött keletről a kommunizmus formájában, jön most nyugatról a neomarxizmus, a zöld, akármilyen ideológiák képében, de van még egy itt már érintett sajátossága is, kicsit szimbolikus a helyszín, mögöttünk itt van nagy fekete autó, amelyet elküldtek mindig azért, aki egy kicsit máshogy gondolkodott, kibeszélt és nem akart úgy vélekedni dolgokról, ahogy. És hát szinte új korszakát éljük a koncepciós pereknek és eljárásoknak ebben a világban, az Egyesült Államoktól Nyugat-Európán át, hiszen az elhajlókat, akik nem egyfajtaképpen gondolkodnak, azokat megbélyegzik. Meglátásod szerint az elmúlt 12 év, vagy ha úgy teszik, az elmúlt 30 év és ezen belül 22 év a múzeum esetében munkája segítette abban, hogy meg tudjuk vetni a lábunkat. A miniszterelnök úr is az elmúlt talán 2 hétben különböző interjú szituációkban sokat beszélt erről a tapasztalatról, amely nem pusztán történeti, filozófiai értelemben, hanem politikai értelemben is természetesen velünk van, hiszen amikor a magyar nemzeti önállóság, a magyar nemzeti érdekében tett lépéseket tekintjük, akkor bizony ez a koncepciós per az itt liheg a nyakunkban, ezek a koncepciós eljárások gyakorlatilag az elmúlt 12 évben az életünk részét képezik. Igen, mert Brüsszel, vagy Washington, vagy Berlin nem tűri el, hogy valaki nekik ellent mondjon. Ők arra vannak beállva, hogy mint kés a vajba az ő szándékaik, az ő törekvéseik keresztül megy, és nekünk egy feladatot szánnak, hogy hálás szívvel rebegünk köszönetet nekik azért, hogy egyáltalán hát mégis szóba állnak velünk. Én azt gondolom, hogy kezdetben volt bennünk egy csomó olyan érzés, ami a hála irányába mutatott, volt bennünk egy csomó érzés, ami azt jelentette, hogy olyanok akarunk lenni, mint ők, olyan életszínvonalban reménykedtünk, olyan szabadságfokban reménykedtünk. Ez szerintem megváltozott, ma már nincs így. Legkésőbb 2015-ben kinyílt a szemünk, amikor a migrációs válságba a megkérdezésünk nélkül olyan dolgot akartak ránk kényszeríteni, amit mi már megtapasztaltunk a múltban, mi pontosan tudtuk, hogy ez mivel jár, és azt is tudtuk, hogy nem engedhetjük meg, hogy a megkérdezésünk nélkül már megint Berlinbe meg Brüsszelbe döntsenek a jövőnkről és az életünkről. És azóta azt is megtapasztaltuk, hogy a szabadság nálunk sokkal teljesebb, mint náluk. Nemrég volt nálam egy amerikai barátom, akivel beszélgettünk, és azt mondta, hogy hát ilyen szabadon Amerikában már nem lehet beszélni, mint itt. És én pedig azt mondtam neki, hogy mi pedig az én fiatalságomban mindig arra vágytunk, hogy mi is olyan szabadon beszélgessünk, és mondhassuk el a véleményünket, mint Amerikában. Tehát az a helyzet, hogy megváltozott a világ, nálunk a szabadság az természetessé vált, mint a levegő, nálunk sajtószabadság van, szólásszabadság van, senkinek nem jut eszébe, hogy a véleménye miatt bármilyen hátrány érhetné, és ezzel szemben azt látjuk, hogy Amerikában boszorkányüldözés folyik, olyan jelzőkkel illeti az amerikai elnök az ellenzéket, mint amilyennel a kommunisták illették a maguk idejében azokat, akik velük nem értettek egyet, hogy Németországban egyszerűen tapintható a félelem, az emberek körébe nem mernek megszólalni, nem mernek bizonyos emberekkel találkozni, nem merik a véleményüket elmondani, és ez dermesztő, mert én személy szerint ebben töltöttem évtizedeket. Nekem olyan antennáim vannak, én egy pillanat alatt érzem ezekből a rezgésekből, hogy ők milyen helyzetben vannak, és sajnálom őket. És az az igazság, hogy nem is látom azt, hogy ez valamilyen olyan irányba fog megváltozni,
ami hamar valamiféle szabadság levegővel fogja őket teríteni, és ami nagyon érdekes, és a kérdésedre talán az egyetlen optimista válasz, hogyha megnézed Németországot, ami azért egy kulcsország, mert a fele mégiscsak velünk együtt kommunizmusban élt 45 évig, akik tiltakozni mennek, akik nem tűrik ezt a terrort, akik mégis a mainstreammel és a kötelezővel szembe fogalmazzák meg a szándékaikat, az elképzeléseket, és minden nap elmondják, hogy nem tűrik, azok a keletnémetek. Tehát mégiscsak jó volt valamire ez az időszak, megedzett minket, és azon kívül mi sokkal érzékenyebbek vagyunk erre a dologra. A nyugatiak, a nyugatnémetek a számomra olyanok, mint azok a békák, akiket szép lassan főznek meg. Már nem is veszik észre, hogy mi van velük, de a keletnémetek, azok nagyon is észreveszik, és nem akarják még egyszer ugyanezt. De elég sziszifuszinak érezzük ezt a munkát, amelyben az elmúlt 12 évben nyakig merülve állunk és küzdünk. A sodrásban, vagy az ellensodrásban, amiben megpróbáljuk elmagyarázni a magyar logikát, amely persze még egyszer nemzeti alapokon, nemzeti érdekből kiindulva, tehát a saját politikai történeti élményünket megfogalmazva teszi, amit tesz, de mondjuk a miniszterelnök Cicerónak adott beszélgetése, interjúja, vagy más megnyilatkozások azért beleverik, már bocsánat a kifejezését, az orrát ennek a közvéleménynek a valóságba. Hagy utaljak most a Mária talán 2 héttel ezelőtt megjelent könyvére, ami szabad angol fordításban findingnak, medical findings about the war in Ukraine lehetne fordítani, tehát látlelet az ukrajnai háborúról, amelyben metsző pontossággal, hideg és metsző pontossággal tárja fel azokat a tényeket, amelyek kibontják talán ennek a konfliktusnak a valódi mikéntjét. Abban fogalmazott talán úgy, hogy a birodalomépítéseknek egy új, most már teljesen pőrén látható szakaszát látjuk, amelyben mi, ha az amerikai birodalom építése szempontjából nézzük, akkor a periférián vagyunk találhatók, és talán a miniszterelnök volt az, aki a Ciceróban azt mondta, vagy más fórumokon is elmondta, hogy ő azért is érdekelt egyébként a különböző ha úgy tetszik, civilizációs központok együttműködésében, mert például egy európai orosz vagy egy európai kínai együttműködésben Magyarország rögtön nem a periférián lenne, hanem ennek az együttműködésnek a középpontjában. De itt nem elmélyedve, hiszen az időnk korlátos a részletekben és a tények tengerében, mennyi esélye van egy ilyen sarkára álló magyar nemzeti önérdekérvényesítésnek, vagy hogyan lehet esélye. Kicsit az az érzése van az emberek, hogy csak akkor, hogy ahogy az előző válaszodnak a értelméből is fakad, hogyha tudjuk kinyitni a többiek szemét arra, hogy van más logika, amelyből a dolgokat lehet magyarázni, és talán ez az egyik legfontosabb ilyen tényező, ami a miniszterelnök megnyilvánulásaiból, vagy éppen a narratíva igazításból kialakul, és számunkra talán a legfontosabb eredmény, hogy az elmúlt 12 évben mindenképp, de az elmúlt 2 évtizedben azt sikerült megmutatnunk, hogy a dolgok látásának, értésének és az arról való beszélgetésnek van más logikája, mint amit hallunk, és ez a logika létezik, legitim és nem tagadható. Hiszek a szavak erejében és a gondolatok erejében, mert nincs az az ágyú, vagy az a drón, vagy az a precíziós műszer, vagy bomba, amely egy gondolatot meg tud ölni, vagy ki tud iktatni. Ideig, óráig ugyan lehet leplezni, de az a gondolat, ha érvényes és jól van megfogalmazva, működni fog. A miniszterelnök interjúja, és egyáltalán, hogyha meghallgatja bárki nyugaton, először is kitártja a száját, és teljesen érthetetlenül áll, mert a nyugati politikusok nem szoktak egyértelműen fogalmazni, nem szokták a véleményüket elmondani, nem szokták indokolni azt, hogy miért teszik ezt vagy azt, hanem ilyen szóvirágokat mondanak, aminek se eleje, se vége, se senki. Az ember már 2 perc múlva behunja a szemét és elszúnyókál, mert nincs értelme rájuk figyelni. Tehát az Orbán Viktor 1 órán keresztül körülbelül adott egy interjút a német
újságíróknak, és azok el voltak képedve azon, hogy itt van egy értékrend, vagy van egy gondolatvilág, és hogy ebből levezetve a különböző döntések és a különböző intézkedések értelmezhetők. Lehet, hogy nekik nem tetszik, lehet, hogy ők másképp gondolkodnak, de hogy ez van. Most azon kívül meg azt gondolom, hogy a világon mindig úgy volt, hogy kellett egy ember, aki azt mondta, hogy nem, és megmondta, hogy merre. Nem arra akarunk menni, hanem erre, ezért, meg ezért. És Orbán Viktor ilyen, ezért is támadják ezerrel, mert ha ő nem mondaná ezt, hogy nem, és nem fejtené ki a másik véleményt, akkor teljesen egysíkú vélemény lenne. Akkor úgy tűnne, mintha nincs semmi más dolog, amit el lehetne képzelni egy konfliktusba, például az ukrán-orosz háborúba, csak azt, hogy ez egyre jobban eszkalálódjon. Ő azonban azt mondja, hogy le kell ülni, fegyverszünetet kell kötni, és meg kell állapodni valamiféle békéről. Én bízom abban, hogy meg lehet állapodni. Nálunk 45 évig ideiglenesen állomásoztak a szovjet csapatok, végül mégiscsak kimentek. Hát mi lenne, hogyha most egy fegyverszünetben ideiglenesen meg tudnának állapodni egy 45 évre? Lehet, hogy már az is segítene nekünk, nem a végső békét kellene rögtön kimunkálni. Tehát ez a magyar történelmi tapasztalatból kiinduló gondolkodás is benne van az Orbáni érvelésbe és az Orbáni véleménybe, és ez nagyon sokat számít a külföld számára. Nagyon sokan vannak, akik épp azért figyelnek oda, mert tudják, hogy náluk már nem lehet szabadon beszélni. Ez az ember, Orbán Viktor, maga a szabadság és a bátorság. Hát rettenetesen bátor. És ha nincs bátorság, semmi nincs. Németország meg Európa azért van ilyen rettenetesen reménytelen helyzetben, mert Németországban meghalt a bátorság, és meghalt emiatt a szabadság. És ez egész Európában így van. Hát nem mer senki bátran beszélni, hát nem mer senki kiállni, és elmondani egy olyan véleményt, ami nem egyezik annak a mainstream újságírói csapatnak a véleményével, akik egyébként a passzát fújják Európában, mert nem is a politikusok fújják, mert azoknak szavazatokat kéne szerezni, azok az újságírók fújják, akiknek nem kell az arcukat 4 évente kitenni azért, hogy megerősítsék őket, vagy elvessék őket. Tehát az Orbán bátor és szabad. És ennek nagy ereje van, mindig is az volt a történelemben. Mária azt mondta, hogy hisz a szavak erejében, ugyanakkor azt is tudjuk, hogy a politikusnak és a politikának nem a szavakért, hanem a tettekért kell felelősséget várni, és a politika eredménye az a tettekben mérhető. Azt hiszem, lesz még miről beszélgetnünk. So these were the very nice closing remarks for this discussion. I believe we are going to have the opportunity, and that next time we are going to continue with these approaches and this attitude about reality, truth, about national stance and the national interest in the future and next conversation. Thank you for your attention.